Kedves barátom, nagyon nagy tisztelettel és szeretettel köszöntelek a Valós Összefogás oldalán. Engedd meg, hogy egy gróf Széchenyi István idézettel kezdjek. Akit magyarnak teremtett az Úristen, és nem fogja pártját nemzetének, nem derék ember. Igen, össze kell fognunk határon innen, és határon túl. Győznünk kell, és győzni is fogunk. Össze kell fognunk, mert ha nem mi fogunk össze, kik fognak össze? Az oldal politikamentes. A legfőbb feladat az ember visszaállítása az első helyre. Nálunk, nekünk az ember a legfontosabb. Meg kell állítani a szétesettséget. Meggyőződésem, hogy ezt mindenki a saját környezetében kell, hogy elkezdje. Társadalmunk legkisebb egysége a család. Védenünk, óvnunk kell. Ki kell állnunk a gazdasági növekedés mellett. Igen, nagy meccs, erre vártam, erre vártunk. Kell a bíztatás. Ki kell állnunk a magyar nyelv mellett. Ki kell állnunk a magyar önrendelkezés mellett. Nagy cél, és meg tudjuk csinálni. Ki kell állnunk a bajba jutott emberek mellett. Ki kell állnunk a magyar nemzet mellett. Mindezekre egyetlen megoldás az egységes magyar összefogás. Nagy tisztelettel várom kedves ismerőseidet, barátaidat, szeretteidet is az oldalra. Össze kell, hogy fogjunk, mert magyarok vagyunk. Lehetsz szűk hazánkban, lehetsz a felvidéken, Kárpátalján, Erdélyben, vagy a Vajdaságban. Lehetsz Európában, Amerikában, vagy bármely földrészen. Te magyar vagy. Értesítsed a nemzet tagjait, hogy az oldal elindult, és folyamatosan fejlődik. Mondd el gondolataidat, javaslataidat. Ne feledd, hogy egységben az erő. Mutassuk meg, hogy erősek vagyunk. Regisztrálj az oldalon, hogy értesíthesselek a magyarok összefogásának eseményeiről, lehetőségeiről. Gyere vissza az oldalra minden nap. Indíts új témákat a fórumokban. Ha magyar vagy, itt a helyed. Köszönöm, hogy drága idődet a magyarságra, a magyar nemzetre szántad. A gyermekekről, s nézd mindig rám, e kis tekintet segít neked.